A márkának a létrehozásánál egy nagyon erős faktor volt, személyes faktor volt számomra, hogy engem azok a dolgok érdekelnek, azok a dolgokkal szeretek foglalkozni, ami mondjuk egy régi hagyomány, vagy egy régi, akár bútordarabnak az újjáélesztése. Tehát egy régi dolgot visszahozni kicsit modern formában a jelenbe, és egy jövőbe mutató potenciál is van benne. Én ezt láttam meg a sejem készítésben. Széchenyi, Mária Terézia, Bezerédi Pál, ő volt a selyemtenyésztésnek a megalapítója Magyarországon, 1970-es évekig egyébként ő volt az, aki ezt az egészet vitte Magyarországon. Az, hogy már nincs, annak az az oka, hogy megjelent a műsejem, illetve egy nagyon munkaigényes tevékenység, viszont erre régen volt egy nagyon jól működő rendszer Magyarországon, a paraszti osztálynak egy rendkívül jó mellék tevékenység volt, vagy háztáji tevékenység volt, nagyon sok több pénzt tudtak vele keresni egy nyár alatt, mint az egész évben a mezőgazdasági tevékenységgel. Szóval én ezt alapul véve hoztam létre a mintagazdaságomat, és ezért kezdtem el ezzel az egész dologgal foglalkozni, és éppen azért, amiért az a 3 pillér, ami nagyon fontos számomra, hogy egy régi dolog visszahozni és új formában megvalósítani, és ez a tevékenység mind a 3-at adja. Van egy abszolút üzleti része, tehát van egy gazdasági hatása, az, hogy a selyemkészítés, a selyemkészítés melléktermékeinek a felhasználása, innovatív módon való feldolgozása, teljesen új kapukat nyit a feldolgozásban, a klasszikus sejmen felül. A gazdasági hatás mellett egy nagyon fontos társadalmi hatással is rendelkezik ez a tevékenység, ami abban testesül meg, hogy a vidéken élő emberek számára egy olyan lehetőséget szeretnénk biztosítani, ami által ők képesek lennének eperfákat ültetni és selyemhernyókat nevelni ahhoz, hogy előállítsanak selyemgubókat, amiket utána mi felvásárolunk tőlük. Ezáltal mi nekik egy biztos bevételi forrás biztosítunk, számunkra pedig egy biztos alapanyagforrás keletkezik. Így ez egy abszolút szintén win-win szituáció, ahol mi segítünk azoknak, akiknek munkára vagy munkalehetőségre van szüksége, számunkra pedig a terület méretének limitáltságát így feljebb tudjuk mi is tornászni, azáltal, hogy más által művelt területeket vonunk be, így a termelés is nagyobb számban tud létrejönni. Erre vannak már nemzetközi példák egyébként, tehát ennek van egy társadalmi hatása, és akkor a harmadik az pedig az, hogy maga a tevékenység az abszolút zöld. A faültetés, rovartenyésztés, tehát az is egy biológiai folyamat, majd utána a gubóból kinyert fehérje, vagy maga a selyem, ami szintén azt eredményezi, hogy ennek az egész fenntartható zöld folyamatnak a végén még hulladék sem keletkezik, tehát az egész dolog úgymond bezárul.